Pegazus, a szupervetyár, csak így ismerik mi felénk, ahol tud, ott segítő. Gyakran kell a segítség. Rablók, csalók, gyilkosok, hosszú temet sorban, ők is hamar eltűnnek, ha Pega kerül szóba. Hogyha ifjak feltett szándéka a zebrán átkelés, megjelenik Pega biza, oda teszi termetét. Vagy ha sába ragad valaki a lápos ingoványba, egy csettintésre megjelenik a megoldás a problémára. Néha szegény földművesek nem bírják a stressz helyzetet, egy igen laza mozdulattal elhárítja a verekedéseket. Ja. Húzzák, vonják, taszigálják, megköszönnék ő neki. De Nini, megint Pegának kell egy fontos kérdésben dönteni. Azt kérditek, mikor pihen, mikor éli ki magát? Ha néha nincsen semmi dolga, szépíti az iskolát, vagy tisztításra használja búcsús vízipisztolyát. Volt egy eset, mikor is két rusnyafejű szakadt inges, haszonlesült galád, erre volt a iskolánknak mélyen tisztelt, csodálatos, fenséges küllemi igazgatója. Több se kellett Pegának, mindent hátra hagyott. Felkapta talicskáját, még kerék nyomat hagyott. Elindult a fickók után, s nem kellett sok, elkapták az emberek rabancát, hogy utána mi történt, magáért beszél a látvány. Bűnös lelkű csintevők, már szánják, bánják szörnyű tettüket, meg a rá se hederít, a taligába rakja bele az eszménynő megtört testét. Viszi, viszi, fut vele, jaj, de büszke magára, de a büszkesége mellett búsan gondol vissza falujára. Felveszi a tarisznyáját, elszakadva a földtől, hátra adja talicskáját, igazgatónőst. Semmi élet itt a szürke tájon, semmi csillogás, amióta nincs meg ő, nincs más itten, csak kiródás. Vágyuk, álmuk, egy és közös, megrendítni a bús magányt, Pegazus feljönne, felendülne a gazdaság. Megjött a rendíthetetlen. A szárnyaló eszményi betyár. Az igazságos, becsületes Pegazus feltűnt a határnál. Én érzek valamit, a szívem legmélyebb. Jaj, de jó, hogy megérkeztél! Hát nincs mi, megnevettet minket. Uratkozunk, mint egy állat. Mondd el nekünk, dicsőd meg, hogy lehetnénk emberibben. Ne féljetek egy percig sem, mindjárt lehetsz itt vigalom. Maradj már itt, te is, Zoltán! Megbánod a kiagyot. Jaj, de Pega, nincsen hangom, semmi nem olyan, mint rég. Megváltozott itten minden, amióta elmentél. Semmi játék, semmi zene, a lányok magukra maradtak. De most már érzem, hogy a gondok hip-hop elszaladtak. Előtör belőlem újra a régi éneklési vágy. Magyaroknak magyar zenét, én vagyok Ritlop Zoltán. Kicsiny falum, ott születtem én, nincs ott lámpa, nincs ott gyertyafény. Házunk előtt vénefer fa áll, engem anyám mindig hazavár. Megírom majd, jó anyám, neked, ne várj haza többé, nem megyek. Amikor a kis falunkban nyugovóra térnek, anyám mondja, elértem egy imát. Rendes ember én már nem leszek, minden éjjel zülleni megyek. Várnak rám az üllött cimborák, a fesletnők, a pesgős vacsorák. Jó kedvem van, mit ne mondjak, drága kevkerítő komám. Jó hangulatot teremtettél, de van még egy kis probléma. A lányok nem örülnek, mindegyik csak kiabál velünk. A helyzet lassan rendeződik a mesebeli Pega falván, de van egy lány, ki buskomoran ül egy vadcseresznye fenn. Várja, hogy eljöjjön hozzá a jó, sírhet Pegazus. De mit az Isten, már 5 perce, úgy, hogy volt előtt. Jaj, most mi lesz? Hogy lesz szegény kis lányt a sorsa? Nem kell félteni az öreg Pegazust, ő nem amatőr szinten tolja. Felveszi a lányt, és beviszi egy közel eső kis házba. Lefekteti az ágyra, és élezgeti az próbáját. Nem is kellett több a lánynak, feleszméltő egyből. Majd olyan az lenni szabad, boldogan élni.